Részben is megpróbálja elcsábítani Viktóriát. A kísérlet, mint látjuk, nagyjából sikeresnek mondható. Ám másnap Viktória várakozásaival ellentétben Juan Pablo papnak szentelik, és életét remeteként nőtlenül fogja leélni. Viktóriát mélyen megrázza az eset, már csak azért is, mert pár hét múlva kiderül, hogy gyereket vár a szent életű paptól. 3 évvel később a Kismári Csúlyjal és tudósult barátnőjével Antonietta Orokóval sétálgatnak Dél-Amerika utcáin. Ám ekkor egy fekete BMW-ben már a szent életű Juan Pablo anyja, Maria Paula de los Remedios Santísima Esmeralda Neopucci Cristina Aguilera és tragikus és életlen módon elüti Viktóriát, majd elmegy intézni a napiügyeiknek a bevásárlásra. A szolgálatkész mentősök röpke fél nap alatt beszállítják a 2 sarokon lévő kórházba. Az apácák kihasználva az alkalmat, mint a többkesejükkel el, a napsütötte utcácskát és magukkal ragadják a kislányocsokat. Később, mikor Viktória visszatér, már nem találja a kislányát. Húsz évvel később a fiatal Maricsúly elbúcsúzik az apácákkal, mégsem sejt meg édesapjáról, aki azóta jól menő divatházak vezet, de szívében még mindig tátongó ülve a lánya elvesztése miatt. Maricsúly óriási álma, hogy kvadrupla X-es modell legyen, ezért a mindennapos fogyósúra mellett sorja el a divatházak. Viktóriához betérve, ha bár nem nézik az ott dolgozók, de azért munkát kap. Egy sorsfordító pillanatban Viktória véletlenül összehozza nevelt fiával, a nagy szoknyafetér és mutvadász színében álló, sármos, mindig jól és egy kicsit sem kokain függő Juan Miguel-el. Juan Miguel született Juan Miguel de la Paco Burrito Arriba, González természetesen. Első pillantása Maricsúlyba szeret, és boldogan élnek, amíg